Amikor megérkezek egy gazdaságba, akkor én először a gazda szemét, aztán a kezét nézem. Ebből a kettőből gyakran már azelőtt tudom, hogy milyen volt az elmúlt évük, hogy egyetlen számot is rögzítettem volna. Mert én ide nem csak adatot rögzíteni jövök, nekem látnom kell az egész képet ahhoz, hogy a valóság hiteles tükörképe legyen a kérdőív, amit rögzítek. Baby mama. Azért vagyunk, úgy gondolom, ilyen erősek, mert egymásból merítjük az erőt, egymásba kapaszkodunk, és tudjuk azt, hogy a másikra, akár férfi, akár nő, 100%-ig számíthatunk. Hány hektár földetek van, és milyen paprikát ültettek, vagy termesztetek? Hát körülbelül ilyen 150 hektár környéke. Ebből egy 16 hektár mi a kertészetünk, ez kápia paprika, szabadföldi. A szüleim is ezen a területen egy 2 hektár földdel gazdálkodtak elsőnek, így mondom. Hát az én gyerekkoromban, még amikor még víz folyt itt minden patakba, csatornába, még buzogány nőtt, úgyhogy az már nagyon-nagyon régen volt. Teltek, múltak az évek, már mi bővítgettük ezt a birtokméretet, apránként fejleszgettük, ahogy az erőntől telt. Kati néni, régen is így volt, ahogy Szilvia mesélte, ugyanígy volt a gazdaság, minden ugyanitt volt, vagy változott azóta sok minden? Hát azóta sok minden, ezek a sok gépeknek a helyei, ahol vannak a színek, ez azóta csinálták. Minden évben szinte. Ezek a drága gépek, és azoknak hely kell. És ez a lakás se volt itt. Régen a kezdetben, mikor még mink voltunk kint. Folyamatos tervezés az a kulcs itt, hogy egyensúlyban legyen itt a gazdaság és a család is. Igen, ez elengedhetetlen. És hétvégén gondolom nem lehet elengedni a gazdaságot, tehát itt hétvégén is munka van. A nyaralás, a nyáron ugye nyilván ez is kimarad. Igen, tehát próbáljuk összeegyeztetni a család minden tagjával, és úgy szétosztani a feladatokat, hogy jó legyen, hogy közben a család is megmaradjon, és a gazdaság is működjön. Itt minden nap öntözünk, ugye szellőztetünk, reggel korán már kinyitjuk a fóliát, ugye, tehát kell neki a szellőzés, tápanyagozunk, ugye itt most a háttérben, ugye lássátok, hogy anyukám már szedi a palántát, ugye készen van a palánta kiültetésre. Mindig van mit csinálni, nem? Igen, szóval ez a mindennapjaink. Tehát egészen februártól május elejéig itt minden nap itt vagyunk. És a munkaerőn kívül az időjárás mennyire okoz nehézséget itt évről évre? Nagyon sokat. Most főleg a gabonákon. Április elején kezdünk kiültetni. Tehát szabadtéri paprikánk van, és tehát nagyon befolyásolja. Ugye nyilván öntözünk, de ugye a viharral nem tudunk mit kezdeni. 5 unokám van felnőtt, 8 dédikém van. Itt a nagyja, meg most született 2 hete, a 8. ők is paprikások. Hát sőt, itt van ez a 7-es fiú, Rolika, és 7-es, és most megy 8, de már fújja azt, hogy ő neki traktor kell, és ő is itt gazdálkodik. Láttam itt egy kemencét. Kati néni fog benne majd sütni, vagy mit kell erről tudni? Én már nem csinálom ezeket a dolgokat. Még fánkot szoktam neki sütni, de azt is sokat kell százával. De hogyan lesz a kemény munkából szám? Minden adat mögött ott van a kockázat, a kitartás és a kemény munka. Egy élet munkája számokban leírva. Azért fontos, hogy a gazdák minél pontosabb adatokat adjanak meg, mert ebből születnek a szakpolitikai döntések, amelyek végül visszaadnak a gazdaságokra is. Ma már tényleg csak olyan információkat kérdezünk meg, amelyeket máshonnan nem érünk el. A kérdőív kitöltésére 2 lehetőség van.
az online kitöltés gyors és könnyű megoldás, illetve az online kitöltési szakasz egybeesik a támogatási kérelmek benyújtásával, így abban a falugazdászok is tudnak segíteni. Azokat az adatszolgáltatókat, akik nem élnek ezzel a lehetőséggel, tapasztalt összeíró kollégák keresik meg, segítve őket a gördülékeny adatszolgáltatás teljesítésében. Ezeket az eredményeket látva azt gondolom, hogy emögött nagyon kemény munka van, és nagyon sok munka. Igen. Mennyire Nagyon sok nehéz? áldozat, ugye, nem egyszerű, nagyon sokszor nem egyszerű, de szeretjük ezt csinálni. Igazából Egy napi 8 órás munkába be tudnál ülni? nem. Egyértelműen nem. A kérdőív rögzíti a mennyiséget, de azt az alázatot, amivel ezek az emberek a természethez fordulnak, csak itt lehet érezni helyben. És mi az, amit átadtok a gyerekeknek? Például a lányoknak mit lehet átadni egy ilyen gazdaságban? Mert most látom, azért nagyon ügyesen és szorgalmasan segítenek neked. Igen, tehát a mindennapi teendőkben ők is részt vesznek, és látják a munkának az értékét, a gyümölcsét, amiből ők is tudnak meríteni. Ön, hogyha visszatekint így az elmúlt évtizedekre, akkor mi az a legnagyobb kincs, amit így megemlítene, hogy igen, ezért megérte? Hát azért, hogy ilyen sokan vagyunk. Sok az oka. Hogyha egy számot kellene mondani, egy számban meghatározni ezt az életet, vagy ezt a gazdaságot, akkor mi lenne az a szám, és miért az a szám? Egy 34-essel büszkélkedhetünk, a férjemmel 34 éve építgetjük ezt a erős gazdaságot. Habár azt tudom mondani, hogy év és év között mindig van különbség, és nem lehet mondani, hogy szuper év mind, mert ez nem így van. Aki ebből él, az nagyon el tudja mondani, hogy bizony vannak nehezebbnél nehezebb időszakok. Ez az életünk része, tehát nem is tudom, hogy mi lenne velünk, hogyha ezt nem csinálhatnánk. Minden szám mögött egy történet van. Egy család, egy élet. Az Agrárium 2026 nem csupán adat, hanem azoknak az embereknek a történetei és döntései, akik mögé állnak. De természetesen vannak olyan történetek, amiket nem lehet számokkal leírni, hanem meg kell élni.